A történet egy igazi amerikai mese a Weston család tagjairól, egy alkoholista apáról, egy gyógyszerfüggő anyáról és lányaikról, akik egy családi összejövetelen megpróbálnak rendet tenni maguk körül, de úgy tűnik ez lehetetlen vállalkozás, hiszen a családban hűtlen férfiak, boldogtalan és lázadó nők élnek. A helyzetüket az is megnehezíti, hogy a legjobb háznál is lehetnek olyan sérelmek, veszélyes titkok, amelyek egy nagy takarítás során előkerülnek a régi kacatok közül az üres gyógyszeres dobozokkal és sörös üvegekkel együtt. Az előadás rendezője Szikszai Rémus szerint egy kiváló történetet láthatnak a nézők. A darabot azt azért kedvelem nagyon, mert egy nagyon-nagyon szép családsztori. Hát amennyiben szépnek mondható az, hogy egy küzdelmes, fájdalmas fájdalmakkal, tüskékkel és szeretettel és szerelemmel teli történet, aminek nem feltétlenül pozitív minden irányba a kicsengése, de hát mutasson nekem valaki egy családot, ahol mindenki boldog az unokától a nagynénig. Úgyhogy ezért szeretem. Karen Westont, a középső lányt Friedrich Noémi alakítja. A színésznő szerint sok a közös vonás benne és az általa megformált karakterben. Nagyon izgalmas figura, egy nagyon életigenlő szereplő, aki valahogy mindig megpróbál minden lehetőségből kihozni a legoptimálisabb, legpozitívabb képet, és ennek megfelelően élni. Ezt nevezhetjük pici naívságnak, vagy egy pici, nem is pici hazugságnak az életében, de ez tartja őt életben, hogy minden helyzetből a legjobbat akarja kihozni, és a legjobb opciót kiválasztani, és akkor attól ő boldog, és akkor rendben van az ő kis élete. A Weston család valójában ugyanolyan problémáktól szenved, mint az egész világ. Szexuális zaklatás, drogok, alkohol, rasszizmus, öregedés, magány, generációs ellentétek, a pénz körüli bonyodalmak és betegségek. A família három lányát Friedrich Noémi mellett Kuti Patrícia, valamint Kosik Anita, szüleiket pedig Szabó Márta és vendégként Kaszás Mihály alakítják.